A műsor támogatói a Nintendo dolgok és a Nintendo blog. Donc bonjour tout le monde, nous sommes les jeux garçons et c'est notre 5 jeux préférés. Ez az. Pedig olyan gyönyörűen mondtam. Nagyon szép. Benne hagyjuk. Jól, akkor hagyjuk benne. Minden esetre az a lényeg, hogy ez a Game Boys Podcastnek a legújabb adása. Én Szabolcs vagyok. Én pedig Krisi. És ugye ez a harmadik ilyen toplistás videónk, szóval elérkeztük az öt kedvenc játékunkhoz. Jó, szerintem vágjunk is bele. Vágjunk is bele. Pont mint ahogy a videóhoz szoktunk. Legalábbis én. Igen. Szóval nekem az ötödik kedvenc játékom a Pokémon Black and White, ami az ötödik generációja a Pokémon játékoknak, és szerintem nagyon sokat változott, meg fejlődött itt. Ugye itt volt az első, amikor úgymond egy félig meddig komolyabb sztorit kapott az egész, viszont ami igazán tetszett ebben a részben, nagyon jól látatta azt a hangulatot, ahogy szabadjára vagy engedve a világban. Tehát ugye eddig is ez volt a Pokémonnak az ugye egyik fő vonzereje, hogy gyerekként úgymond szabadon felfedezhet az egészet, és találkoztatsz ilyen szörnyekkel, akiket nevelhetsz, meg aztán másokkal csatázhatsz. Viszont ez volt az a rész, ami szerintem kicsit inkább úgymond emberközelibb volt, meg realisztikusabb, hogy legalábbis nekem inkább azt adta, mint amikor úgymond felnősz, és akkor kikerülsz a nagyvilágba, és úgy találkozol különböző, mondjam azt, eszmékkel, különböző karakterekkel, és egyszerűen meg kell találni benne a helyed. És az egész világ nagyon tetszett, hogy mennyire kidolgozottak az emberek, a társaid, Sharon és Bianca története is engem nagyon megfogott, úgyhogy igazából szerintem az egész Pokémon szériának ez volt a legalábbis a hozzám legközelebb álló része. Igen, és ez hozott vissza tulajdonképpen a Pokémon sorozatban, nem? Tehát előtte volt egy... Igazából nem, mert az a Heart Gold Soul Silver volt. Ja, tényleg. Igen, viszont az volt az, amit ugye azért lényegében az első két generáció után nagyon sokáig nem játszottam az egésszel, aztán így nosztalgiából megvettem a HGSS-t, és az nagyon megfogott. Viszont ami utána igazából benne tartott ebben az egészben, az a Black and White volt, hogy ami ehhez képest előre tudott mutatni. Jó, hát erről én majd lehet, hogy még később fogok mondani valamit, úristen. Micsoda spoiler alert. Legalábbis a Pokémon sorozatról. Na, aki ismer, az úgyis, hogy szeretem a Pokémon, tehát annyira nem nagy meglepetés. Az én ötödik kedvenc játékom a Golden Sun első és második része, mert gyakorlatilag egy játéknak az első és második feléről van szó, csak két részletben adták ki. Ez Game Boy Advance-re egy RPG, ahol gyakorlatilag különböző fiatalokat irányítunk, akik különböző elemeket tudnak varázslattal irányítani. Duracellt, meg Energizert. Igen, köszönjük szépen a beszólást. És gyakorlatilag így a különböző események alatt próbálják megmenteni a világot, és spoiler, több esetben a főhősök egymás ellen küzdenek, mert éppen máshogy viszi őket a sors, tulajdonképpen mást kell tenniük ahhoz, hogy jót cselekedjenek, csak sajnos ugye nem tudják egymásról, hogy egymás ellen dolgoznak, de nagyon érdekes történetet alkot ez az egész, még annak ellenére is, hogy sokszor igazából túl sokáig tart egy-egy párbeszéd, és túlságosan az egyértelmű dolgokat fejezik ki háromszor egymás után, de igazából a grafikája is fantasztikus a korához képest, a zenéje egyszerűen gyönyörű, még ahhoz képest is, hogy Game Boy Advance. Az biztos, szóval szinte észre se veszed, hogy GBA-ra van, aminek a hangminősége többnyire nem a legjobb. Igen. A harcrendszer nagyon érdekes több szempontból is, elsősorban a Gene rendszer miatt, amik gyakorlatilag kis lények, amiket gyűjtögetni lehet, és tulajdonképpen választhatsz, hogy melyik karakteredhez csatlakoztatod hozzá, és minél több Gene-ed van egy karakteren, annál erősebb lesz, viszont ő attól függően, hogy milyen előmű Gene-eket raksz valakire, más-más kasztja lesz a karaktereknek, tehát mondjuk, hogyha valakire mondjuk csak föld Gene-eket teszel, akkor lesz valamilyen, de mondjuk, hogyha különböző mondjuk víz, tűz és szél Gene-eket is teszel rá, akkor mondjuk teljesen más lesz, más statjai lesznek, más varázslatokat tud csinálni. Illetve van egy másodlagos hasznuk is ezeknek a kis lényeknek, hogy tudnak különböző kis varázslatokat használni, és hogyha elhasználod őket, akkor elfáradnak, viszont akkor vagy nem elfáradnak, de így elszakadnak úgymond a karakterettől, és úgymond visszagyengítik.
de ekkor fel tudod őket különböző idézésekhez használni, amik ugye ilyen szuper támadások, úgymond, amik ilyen nagyon erősek. Így úgymond egyensúlyozni kell a között, hogy mennyire akarsz szupererős támadásokat használni, és mennyire akarod, hogy maga a karakter legyen erős, és mondjuk tovább bírja a harcban, vagy úgymond a fizikai erejével legyen képes szembeszállni az ellenfelekkel. Igen, és egyébként, hogyha teszem azt, többféle gym van egy karakteren, és mondjuk az egyiket kikapcsolod, akkor a harcon belül tök más képességet fogsz tudni, szóval akár ezzel is lehet taktikázni benne meg. Igen. Mindenféle hasonló. Illetve ami nekem még nagyon tetszett benne, hogy nagyon sok RPG-vel ellentétben itt az Overworld-ön, tehát a csatán kívül is nagyon sok puzzle-t és hasonló dolgot kell megoldani. Már csak azért is, mert nagyon sok varázslatot a harcon kívül tudunk csak használni, vagy a harcon kívül is. Például mondjuk különböző Zelda-szerű puzzle-ök is vannak, hogy mondjuk tologatni kell mondjuk különböző szobrokat kapcsolókra, vagy ha esetleg mondjuk látunk egy ilyen falevelekkel eltakart falrészt, akkor azt mondjuk széllel el lehet fújni, és mondjuk van mögötte egy kis titkos járat. Tehát ez így abszolút nagyon tetszett, nagy a világa, nagyon érdekesek benne a karakterek, és többet is megtudhatunk róluk, hogyha a gondolataikban olvasunk, mert ugye azt is lehet. És tényleg egyszerűen egy nagyon fantasztikus kaland tulajdonképpen az egész, és tényleg szerintem a bármilyen RPG rajongónak egy kötelező darab, mert szerintem az egyik legjobb RPG, amit valaha megjelentettek. És egyébként a harmadik rész is elég jó, a DSS rész, a Dark Dawn, ami valamilyen szinten az első két részt folytatja, viszont már úgymond a következő generációba, tehát ott a főszereplők gyerekeiről van már szó, és a spoiler. Ők a főszereplők, igen. Viszont sok embernek nem tetszett ez a rész, ami azért is szomorú, mert valószínűleg emiatt nem is lesz ennek folytatása, pedig eléggé cliffhanger lett a vége, tehát én nagyon örülnék neki, hogyha folytatnák. Hát, már csak emiatt is, másrészt meg azért is, mert tényleg egy olyan sorozat, amit én nagyon szeretek, és mindenképp szeretnék még több résszel játszani, hogyha lenne, de hát sajnos egyelőre maximum a jövő zenéje, hogy mi fog történni ezzel a sorozattal. Uh-huh. Na most a negyedik kedvenc játékom ez, szóval az Golden Sun első két része, úgyhogy lényegében akár folytathatjuk is innen, tehát. Jó. Hát de mi az, amit még hozzátennél? Igen, hát igazából leginkább ugyanez. Tehát nekem nagyon tetszett az egész világ, ahogy fel tudtad fedezni, ahogy mondtad, karakterek gondolataiba is tudunk olvasni a Ivan vagy Seba segítségével. Engem nagyon megfogott ugye az egésznek a története, főleg az, amikor tehát ugye az első részben irányítasz egy csapatot, és akkor szemben állsz egy másik féllel, viszont valamiért azt veszed észre, hogy egyes régebbi úgymond ismerőseid is az ő oldalukon állnak, és aztán a második rész pedig velük kezd, és igazából a konfliktusok mind a két oldalát megismered. Igen. És ez így nagyon tetszett. Szerintem nagyon jól egyensúlyozza, mennyire legyen lineáris, és mennyire legyen benne felfedezés. Tehát valamilyen szinten van egy követendő, úgymond fő sztori vonal, viszont csomó helyszínt különböző sorrendben csinálhatsz meg, és végig úgymond átadja azt, hogy igazából ez egy kaland, és te magad mész végig ezen az úton, és nem érzed azt, hogy fogva lenne a kezed közben, vagy a játéka nagyon terelgetne úgymond a felé, hogy lenyomja a torkodon mondjuk azt, amit akar. Igen. Jó, hát szerintem akkor megbeszéltük ezt az egész sorozatot. Kicsit túl is tárgyaltuk az egészet. Hát igazából nem is baj, a fantasztikus játék. Az én negyedik kedvenc játékom, amit írtam, szintén nem konkrét játék, hanem egy sorozat, a Super Smash Bros. Sorozat, talán az első részt leszámítva. Tehát a GameCube-os Melee, a Wii-s Brawl és ugye a mostani Wii-us negyedik rész. Jó, akkor igen, a 3DS-es is valamennyire kiesik. Tehát igazából szinte az egyetlen verekedős játék, amiben bármennyire is jó vagyok. És nagyon, tehát egy fantasztikus sorozat. Konkrétan nagyon jó példája annak, amit könnyű úgymond elkezdeni játszani, és könnyű belefogni, viszont nagyon nehéz ugye, úgymond mesterként játszani benne. Ugye tulajdonképpen a Nintendo különböző karaktereivel lehet harcolni egymás ellen, és borzalmasan sok tartalom van mindegyik részben, meg fanservice. Ugye, hogyha azt nézzük, akkor a Melee-től kezdve például lehet trófeákat gyűjteni a játékban, amik még mindig úgy tartom egyébként, hogy abban a részben voltak a legjobbak.
amik gyakorlatilag különböző játékokból ilyen kis szobrok, különböző karakterekről, különböző ugye időkből, és mindegyikről van egy kis leírás, egy kis információ a megjelenéséről, és így tulajdonképpen főleg így az internet elterjedése előtt ez egy igazából nagyon jó hely volt, ahol tulajdonképpen információkat lehetett gyűjteni a játékról, de ezen kívül is annyi különböző játékmód van mindegyik részben, különböző kalandmódok, vagy sima ilyen küzd fel magad a létrán játékmód, meg különböző tényleg ilyen mini játékok, hogy mondjuk egy homokzsákot kell elütni minél messzebbre baseball ütővel. Tehát abszolút sok tartalom van bennük, de és ugye még nem is nagyon említettem ugye a fő lényegét a játéknak, az egymás elleni harcot, ahol akár egyszerre négyen is lehet egymás ellen küzdeni. Sőt, akár 8-an is az újban. Sőt, a legújabban igen, akár 8-an is. Már és kicsit túl kaotikus. Igen, nekem igazából már a 4-es is kicsit kaotikus, tehát én egy-egy ellen szeretek a leginkább játszani. De igen, tehát nagyon szórakoztató játék, ugye a sima harcot ugye megszakítják, vagy úgymond segítik különböző tárgyak, amik véletlenszerűen megjelennek a képernyőn, amiket használunk, ugye egyre több a újabb és újabb részekben. És tényleg, tehát ez a játék olyan, ami tud nagyon kaotikus is lenni, viszont nagyon rendezett is attól függően, hogy mondjuk kivel játszott, hányan, milyen szabályokkal. Tehát egész konkrétan én 99-ben még a legelső részt ismertem meg először Nintendo 64-re, és azóta igazából szinte lesetettem a sorozatot, tehát egyszerűen imádok vele csak úgy néha is játszani, hogy mondjuk gyakoroljak, vagy fejlesszem a tudásom, meg a kis apró külön módokat is ugye próbálgatni benne, megszerezni új dolgokat, mert tényleg annyi tartalom van benne, hogy tényleg még régebbi részekben is vannak olyan dolgok, amik hiányoznak, mert egyszerűen még itt több év alatt se nagyon sikerült mindent összeszedni bennük. Én egyébként, amit még kiemelnék, amit nem mondtál, hogy az nagyon jó ebben a sorozatban, hogy a karakterek irányítása kellően hasonlít egymásra ahhoz, hogyha mondjuk megismersz egy karaktert, és utána váltani akarsz valaki másra, akkor ne kelljen előre megtanulni az egészet. Igen, szóval nagyon intuitív, viszont így is eléggé eltérnek a karakterek, és nagyon különböző stílusban lehet velük harcolni. Igen, tehát ugye nem nagyon van az, mint mondjuk egy Street Fighterben, hogy különböző karaktereknél teljesen más gombkombinációk csinálnak bármit is gyakorlatilag, hanem konkrétan ugye minden karakternél ugyanazokat a gombkombinációkat kell használni, csak ugye mindegyiknél más-más támadást használ, de többnyire hasonló effekttel. Tehát mondjuk a fölfelé speciális támadása a legtöbb karakternek olyan, ami felfelé emeli őt a pályán, tehát többnyire, hogyha mondjuk egy teljesen olyan karakterrel kezdesz játszani, akit mondjuk egyáltalán nem ismersz, akkor is azért valószínűleg nem fogsz azonnal meghalni, mert nagyjából tudod, hogy a különböző támadásai valószínűleg mit fognak csinálni. Ja. Jó. Oké. Mi a te következő játék? Nekem a harmadik kedvenc játékom a Final Fantasy 9. Igazából az egész szériát nagyon szeretem, de nekem is ez a kedvencem. Egyébként a sorozat alkotójának, Sakaguchinak is ez volt a kedvenc része. És azt hiszem az utolsó is, amit úgymond ő rendezett és ő írt. És igen, szóval ez egy úgymond klasszikus, ilyen félimeddig körökre osztott RPG, szóval ezt az ATB harcrendszert használja, hogy töltőjük a karakterek csíkése, feltöltőjük, akkor cselekedhetsz velük. És igazából egy nagyon fantasztikusan jól felépített világot jársz be benne, nagyon szeretető és tök jó karakterekkel. Valószínűleg ennek a játéknak van a legjobb soundtrack, vagy legalábbis a kedvenc soundtrackem az összes közül, amivel valaha játszottam, de ami tényleg a leginkább megfogott, az ilyen világ hangulata és a története. Szóval anélkül, hogy akármit is leszpoilerezzek, inkább csak az, hogy leginkább majdnem minden karakter végigmegy egy ilyen önfelfedező folyamat, hogy megismeri saját magát inkább, vagy keresi a helyét a világban. És az, hogy ezt ráhúzták egyébként nagyon viszonylag standard, de elég sok csavart tartalmazó ilyen klasszikus fantasy, úgymond kalandtörténetre, ez valami zseniálisan kijön benne. És a vége felé, ezt semmiképp nem akarom leszpoilerezni, de van egy-két olyan csavar meg karaktermomentum, ami miatt úgymond nagyon tudom becsülni ezt a játékot, és hogy egyáltalán szembe megy olyan dolgokkal, amik igazából szerintem fontos, hogy szembe menjünk vele, mondjuk úgy. Igen, meg én egyébként úgy tudom, hogy ez a rész
Konkrétan ugye a 7 meg a 8 után azért készült, hogy kicsit visszatérjenek így a sorozatnak a gyökereihez. Igen, szóval nagyjából úgy volt, hogy ugye ezt Sakaguchi tudta, hogy ez az utolsó rész PS1-re, meg utána kicsit más irányba is akartak elvinni az egészet, és akkor valahogy akart egy olyat csinálni, hogy számára úgymond az egész sorozat mit jelentett, vagy mondjuk mi az, ami számára a legfontosabb volt ugye az egészben, és úgymond nagyon jól összeszedte a korábbi részekből is azokat a gameplay elemeket, amik úgymond mondjuk azt, hogy legjobbak voltak, vagy egyáltalán az, hogy visszatértek az első hat résznek az ilyen fantasy világhoz, mert a 7 meg a 8 modern korban játszottak, és szerintem nagyon látszik rajta itt, hogy egyrészt a tudás és a tapasztalat az, hogy nagyjából, mint a Majora's Mask-nál itt is, hogy többnyire meglévő elemekből építettek fel, de valami fantasztikus dolgot, és hogy mondjam, azt beleadták a lelküket is. Jó. Az én harmadik kedvenc játékom egy olyan, amiről már szó volt az előbb, a Pokémon Black és White verzió. Hát igazából nagyon sokat nem tudok hozzátenni ahhoz, amit te is mondtál. Szerintem is abszolút fantasztikus a világa, fantasztikus a karakterek, a történet is nagyon jó. Én ezt úgy mondom, hogy én is, mint Szabolcs is, ugye a Pokémon legeleje óta játszunk a sorozattal, annyi különbséggel, hogy én igazából végigkövettem az egészet, tehát nekem nem volt ilyen időszakom, amikor nem játszottam vele. És nagyon sokan szidják, hogy mondjuk a játék befejezése előtt mondjuk csak új Pokémonokkal találkozunk, ugye a régi klasszikusokkal nem. De ez például nekem nagyon tetszett, hogy úgymond egy ilyen felfrissítő élmény volt, hogy nem a, mit tudom én, 20-szorra ugyanazok a Pokémonok jöttek velem szembe, és pontosan tudtam, hogy mire kell velük kapcsolatban figyelni, vagy mennyire érdemes használni őket, hanem teljesen új lények, amikről még úgymond semmit nem tudtam, és így egy abszolút friss élmény volt ilyen szempontból is. Illetve a második része, a Black and White 2 is egy nagy kedvencem, ami szerintem egyébként a legjobb ilyen úgymond harmadik rész, vagy ilyen kiegészítő rész szinte minden szempontból. Eleve úgy, hogy ez nem úgymond egy ilyen felújított változata a Blacknek és a Whitenak, hanem a folytatása. Tehát teljesen más története is van, ami sajnos nem annyira jó, mint az első részé, de viszont teljesen más. Igazából egy is a második legjobb történet, ami Pokémon játékban előfordul. Igen, viszont teljesen új helyszínek vannak benne, teljesen új gym leaderök, teljesen új irányban, meg módon kell bejárni az egész régiót, illetve olyan nagyon jó újítások vannak benne, mint például a... mi volt a neve? Autorepel, vagy erre gondolsz? Az is igen, nem erre gondoltam, de az is igen, hogy ugye ez az első alkalom, ahol gyakorlatilag, hogyha lejár a repelnek a hatását, ami ugye azt csinálja, hogy bizonyos lépésekig nem találkozhatsz gyenge Pokémonokkal, akkor itt automatikusan felajánlja a játék, hogy használj még egyet, és nem kell megint újra bemenni a menübe, meg megint kiválasztani, megint leokézni, meg minden, és ettől is ugye tehát kis újításnak tűnik, de sokkal pörgősebb lesz tőle a játék. De én nem jut eszembe a neve, viszont arra a helyre gondoltam, ahol gyakorlatilag az összes eddigi korábbi gym leaderrel, meg bajnokkal meg lehet küzdeni a játékban. Ami egyrészt egy nagyon jó ilyen nosztalgia. Mondom, sűrű eszembe a neve. Mindegy. Tehát tényleg, és ugye remixelték az összesnek a harczenéjét, ugye többnyire olyan Pokémonokat használtak, amik a korábbi játékokban jellemzőek voltak rájuk, és ez egyrészt egy hatalmas ilyen nosztalgia bomba volt, úgymond, másrészt meg tényleg elég kihívással rendelkezett, meg elég úgymond ilyen különböző szabály volt, ami szerint, tehát ugye eleve ebben a játékban adtak ilyen kis medálokat, amik ugye egymond achievementek gyakorlatilag, amiket így szórakoztató volt gyűjtögetni, és tényleg ott ezen a helyszínen is volt rengeteg, amit lehetett például, hogy tehát voltak ott például olyanok, hogy különböző típusú Pokémonokkal lehetett csak nevezni, tehát mondjuk csak bogár Pokémonokkal mehettél, és akkor ellent is csak bogár Pokémonok jöhettek, és ez is egy nagyon szórakoztató rész volt szerintem, meg teljesen új, úgymond fordulat így a játékmeneten olyan szempontból, hogy eddig ilyennel nem is nagyon találkoztunk, és nagyon ötletes. Igen, meg aztán volt az utad, amit be tudtál lépesíteni különböző boltokkal. Ja, igen, úgymond egy ilyen kis vásárcsarnok, vagy nem is tudom micsoda, meg ugye volt, amikor filmeket lehetett csinálni, az is szerintem nagyon szórakoztató volt, igen. Meg gyorsan kitérnék egyébként a néhány más Pokémon játékra is, amit ugye nem tettem föl a listámra, mert ugye csak egy Pokémon játékot akartam. Ugye
van még a Heart Gold és a Soul Silver, amik fantasztikus játékok. Nekem kiskoromtól kezdve a Gold Silver Crystal volt a kedvenc játékom, egészen a Black White-ig. És fantasztikus felújításai lettek ezek a Heart Gold és a Soul Silver. Igazából meghagyta abszolút az eredeti játéknak a hangulatát, és tehát nagyon sok, nagyon jó újítást tettek bele. Visszatért a Yellow óta először az, hogy követ téged a Pokémonod, ami szerintem nagyon mókás. Először is utoljára azóta is. Igen, sajnos. Meg ugye raktak bele egy ilyen kis olimpiai-szerű dolgot is, ugye a Pokéatlont. És szerintem az is egy fantasztikus részlet. És úgy tudom, hogy te is nagyon szereted. Hát, igen, ez volt az, ami engem visszahozott akkor a szériába. Tehát a régi részeknek a hangulata, és akkoriban újabb részeknek az összes ilyen pozitív fejlődése így egy helyen, az akkor azt hittem, hogy ez az ilyen Ultimate Pokémon játék, vagy ennél már nem lesz jobb, aztán végül is a Black and White még jobb lett. Igen. Meg egyébként még úgymond az ilyen spin-offok, amiket én nagyon-nagyon szeretek így a sorozatból. Az egyik a Pokémon TCG 2, ami egy Game Boy Color játék, és csak Japánban jelent meg sajnos. Ez egy gyakorlatilag a Pokémon kártyajátéknak a Game Boy-ra vitt verziója. Nagyon rengeteg kártyát lehet benne használni. Én eleve nagyon szeretem kiskorom óta ezt a kártyajátékot, és tényleg nagyon jól átvitték Game Boy-ra ezt az élményt. Gyakorlatilag kalandozni is lehet benne, sok más kártyajátékkal ellentétben. Nagyon sok ellenfél van, nagyon sok dolgot ki lehet benne próbálni. A történet is egész érdekes, amit így utána néztem, mert ugye japánul annyira azért nem tudok. Különböző, mit tudom, gyűjtögethető érmék vannak. Itt is, úgy mint a Pokémon Gold Silverbe, két úgymond régió van, amit be lehet járni. Tehát ez egy nagyon jól sikerült játék, és nagyon sajnálom, hogy nem jött ki Japánon kívül, mondjuk valamennyire megértem, mert azt hiszem 2001-ben jött ki, ja, ott is, amikor a Game Boy Advance már megjelent, és gondolom inkább azt akarták reklámozni. Hát jó, de azért jelentek meg utána is Color-ra is játékok. Hát igen, igen, tehát lehet, hogy az első rész nem fogyott annyira jól, nem tudom, de tehát ezt nagyon sajnálom, hogy nem jött ki angolul. Viszont a másik még, amit nagyon szeretek, és én spin-off, az a Pokémon Mystery Dungeon sorozatból a második rész, ugye az Explorers of Darkness, Time és Sky. Tehát gyakorlatilag itt Pokémonokkal kell menni, véletlenszerűen generált dungeonok vannak, és különböző Pokémonok problémáin kell segíteni, de a történet egyszerűen fantasztikus, tehát a Pokémon játékokhoz képest is szerintem itt messze a legjobb történet van, még a Black and White-nál is jobb, még ahhoz képest is, hogy gyakorlatilag Pokémonokat irányítasz, ami egy kicsit ilyen bugyuta koncepciónak hangzik talán, tehát hogy konkrétan nem ugye emberekkel mész, hanem beszélő Pokémonokkal. Ez szörnyű. És semmilyen játékban nem lehet... Jó, hát nem, az úgy értem, hogy kicsit ilyen gyerekesebbnek tűnik talán ilyen szempontból, vagy nem tudom, de tényleg annyira így magával ragadó a történet is, meg a játékmenet is borzalmasan addiktív, és sajnos a legújabb harmadik résszel nagyon nem sikerült ezt túlszárnyalni, sőt. De nagyon sikerült alulszárnyalni. Igen, nagyon sikerült alulszárnyalni, viszont remélem azért a legújabb rész az szintén jó lesz. Lesz de, a legújabb rész most? Hát lesz most 3D-sre a Super Mystery Dungeon. Ja, tehát tényleg? De hát nem tudom, kíváncsi leszek rá. Minden esetre igen, tehát ennyi a Pokémon játékokról, nagyon szeretem a sorozatot, és ezeket, amiket most itt felsoroltam, szerintem aki valamelyiket nem próbálta, mindenképp tegye meg, mert mindegyik szintén kihagyhatatlan játék szerintem. Hát hú, majd hát én is egyszerre, mert ugye semmi szerint Dungeon-en nem játszottam se ezzel a kártyás dologgal, mondjuk igen, a kártyázás egyébként érdekes lesz. Igen, meg mondjuk neked eleve annyira nem tetszett a kártyajáték, tehát... Hát, igazából jó, úgyhogy... Jó, igazából egyébként érdemes kipróbálni az első részt is, fenn van virtuál konzolon is. Gyakorlatilag ugyanaz, mint a második, csak minden szempontból fel annyi tartalommal, tehát... De az is egy nagyon jó játék egyébként, én nagyon szeretem azt is. Jó, szerintem haladjunk tovább egyébként, mert eléggé megrekedtünk itt a Pokémonnál. Hát igen. Te más. Kellett neked felhozni három különböző játékot. Jó, mindenképp is szerettem volna, sajnálom. Jól van, én most viszont csak egy Zeldáról fog beszélni, a Twilight Princessről, mivel korábban is elég sokat beszéltünk a Zeldáról, viszont ugye ez a kedvenc részem, és azért mégiscsak. Tehát ugye ez volt az, ami... Ugye a Wind Waker után jött ki, és akkor mindenki, tehát akkor mindenki éppen a Wind Waker-t utálta, hogy mennyire úgymond túl világos, meg túl rajzfilmes, és akkor előjöttek ezzel az úgymond igazán sötét, úgymond komolyabb Zeldával, ami kicsit az Ocarina of Time-hoz tért vissza az első trailerek alapján, de igazából szerintem ezen bőven túlmutatott, szóval egy nagyon egyedi és mély története van, és igazából olyan hangulata és karakterei, ami
gyakorlatilag sehol máshol nem láttam, és engem valahogy nagyon megfogott az egész, szóval kevesebb sidequest van benne, mint a többiben, de mondjuk abban a kevésben, ami van benne, vagy úgymond a fő történet alatt rengeteg érdekes karakterrel találkozol. Igen, én is egyébként nagyon sokáig nem játszottam ezzel a játékkal, bár nagyon régóta megvolt. Viszont amikor végigvittem, nekem is tényleg az egyik nagy kedvencem lett, mert annyira sok szempontból kreatív, és ez is ugye eltér a többi résztől, mint a Magyar Azmasznál is mondtam, hogy tényleg egyszerűen nagyon emlékezetes, és egyszerűen nem is nagyon értem, hogy miért utálják ezt a játékot emberek. Tehát nem tudom, tényleg talán ezért, mert mondjuk talán ez hasonlít a legjobban az Ocarina of Time-ra, így linearitásban is, meg minden. De nem tudom. Egyébként tényleg viszonylag lineáris, mondjuk az előző kettőhöz képest különösen, de cserébe van egy annyira erős történet és olyan erős karakterik, tehát még nem is említettem, hogy például ott van Midna, úgymond folyamatos társad, aki én egyébként nem utálom Navit az internet nagy részével ellentétben, de messze túl szárnyalja, és mondjuk különösen, hogy a Fee-vel veted össze a Skyward Sword-ból, tehát egyszerűen egy nagyon érdekes és nagyon jó karakter, igen. És igazából az... Ami egyébként nagyon egyedi és szimpatikus ebben a játékban az, hogy igazából ez alapvetően Midna küldetése, és te mint Link lényegében csak segítesz neki, igen, mert igen. Egyszerűen mert hős akarsz enni, és mert fán is meg jó érzés. És igazából ez egy ilyen tök szimpatikus dolog, hogy nem feltétlenül arra megy ki, hogy te vagy a kiválasztott, aki úgymond körületet forog az egész világ. Igen, mint a legtöbb Zeldában egyébként. Hát jó, én is imádom ezt a játékot, nekem nem a kedvenc Zeldám, de tényleg, miután végigvittem, nekem is így a kedvencém közé eléggé behelyezte magát, hogy nem is tudom, hogy fogalmazzak. Ja. Jó. És neked akkor mi a kedvenc játékod? Még a második kedvenc játékom. Ja, tényleg. A második kedvenc játékom a Kirby Superstar Ultra Nintendo DS-re. Ez ugye egy platformjáték, a kedvenc platformjátékom, mert spoiler, az első nem az lesz. Gyakorlatilag a Super Nintendo-s Kirby's Fun Pack-nek a felújított változata, és kibővített változata is tulajdonképpen, mert nagyon sok új játékmód van benne. Gyakorlatilag az a lényeg, hogy nem egy kalandon megyünk végig, hanem több különböző történet és kaland van, amik egyébként rövidebbek, viszont nagyon különböznek egymástól. Ugye, mint a Kirby játékok nagy részében, itt is ugye különböző képességeket tudunk elvenni az ellenségektől, ugye van mondjuk tűzképesség, jégképesség, mint olyan kardos képesség, viszont ebben a részben volt először, vagy legalábbis a Super Nintendo-sban, hogy minden képesség nem csak egy-egy támadást ad, hanem egy egész movesetet úgymond. Tehát mondjuk a tűzkörbivel nem csak tüzet tudunk fújni, hanem tudunk tűzgolyóvá változni, vagy nem tudunk tüzet szórni vele, tehát nagyon kreatívak lettek így a különböző képességekkel, és tényleg ezt a különböző játékmódok is kihasználják. Tehát például van egy olyan játékmód, ahol különböző kincseket kell keresnünk és gyűjtögetnünk, és ott is a képességek segítségével tudunk eljutni nagyon sok helyre. Vagy például van egy olyan játékmód, ahol alapból nem tudunk képességeket szerezni, hanem meg kell őket találnunk különböző helyeken, viszont onnantól kezdve meg akármikor használhatjuk őket. És ez is így nagyon érdekes mechanizmust ad a játékhoz. És a Superstar Ultra, ugye a felújított verzió, az meg gyakorlatilag a régi játékokra építve, de ad hozzá újabb játékokat, játékmódokat. Tehát ugye az eredeti részben is volt úgymond egy ilyen bosszrás, hogy le kellett győzni az összes fő ellenséget a játékban, viszont így még kettőt adtak tulajdonképpen ehhez a játékhoz, és nagyon szórakoztatóak. Főleg úgy, hogy az egyik szinte olyan, mint egy verekedős játék, mert választhatsz a különböző segítők közül, hogy konkrétan a segítővel kell végigmened az egész bossrásson, és gyakorlatilag ugye ugyanazt a képességet kell végig használnod, és ahhoz ragaszkodnod, és tényleg raktak bele nagyon jó plusz extra nehézségi szinteket, vagyis úgymond ilyen kihívásokat, és tényleg, aki esetleg nem játszott Kirby játékkal, ezt mindenképp ajánlom neki, mert a hangulata is nagyon jó, a pályadizájn is nagyon jó, a zenék is fantasztikusak, tehát ez is egy olyan játék egyébként, ami már kiskorom óta nagyon szeretek, legalábbis a Super Nintendo-s részt, és tényleg most is van, hogy évente újra és újra végigjátszom, mert egyszerűen nem tudom megunni ezt a játékot. És nagyon örülök neki egyébként, hogy a két legújabb, úgymond tradicionális Kirby rész, a Kirby's Adventure V, illetve a 3DS-es Triple Deluxe is sok szempontból követik
ennek a résznek a példáját. Nagyon sok szempontból, tehát a képességek is nagyon hasonlítanak hozzájuk, a legalábbis kreativitásban, a pályadizájn is hasonlít, tehát ezek a részek is egyébként nagyon a kedvenceim közé tartoznak, a második és a harmadik kedvencem gyakorlatilag a Kirby sorozatból. Én ezzel a DSS felújítással konkrétan nem játszottam, viszont az eredeti Super Nintendo-sal igen, és mondjuk nekem is a második kedvenc Kirby játékom, az ugye az első az Epic Yarn lenne, viszont nagyon tetszik ebben, hogy ezek a tehát tényleg nagyon változatos, a különböző játékmódok teljesen más élmény nyújtanak, és például az, hogyha úgymond csak úgy eszedbe jut játszani vele, akkor végigviszed mondjuk az egyik játékmódot, és akkor... Igen, és nincs az, hogy mondjuk most kedvem van, elkezdenem játszani vele, és akkor mondjuk egy egész kalandot úgymond, egy nem tudom hány órás kalandot végig kell játszani, az, hogy érdembe ugye kielégítve legyél, hanem tényleg különböző játékmódok, ugye különböző történetek, meg különböző kalandok, ezért egyet is elég végig játszani ahhoz, hogyha mondjuk csak gyorsan játszani szeretnénk a játékkal. Ja. Jó, hát szerintem elértünk a te kedvenc játékodhoz. Úristen, szóval nekem ez a Phoenix Wright Ace Attorney Trials and Tribulation, vagyis a Phoenix Wright 3, aminek igen, feltétlenül szükség volt ilyen hosszú alcímet adni neki. Abszolút. Mindenesetre, szóval nekem ez a kedvenc játékom, és nem csak azért, mert a lényegében egy Phoenix Wright fórumon ismerte meg az első barátnőmet, hanem ettől függetlenül is, szóval az a lényeg, hogy ez egy ügyvédes, ilyen visual novel, point and click kalandjáték, amiben egy fiatal ügyvédet kell alakítani, és nyomozni kell, tehát a játék első egyik fele nyomozásból áll, a másik fele pedig tárgyalásból, a nyomozós részek alatt lehet menni mindenfelé, beszélgetni, kutatni, tehát így megismerni az egész történetet, és a másik részben pedig a tárgyaláson, ott a különböző tanúkkal kerülsz szembe, és akkor az ő vallomásaikban kell megtalálni az ellentmondásokat, vagy rákérhetett részletekre, és nagyon kreatív és nagyon dinamikus, szóval annak ellenére, hogy tehát kb. 90%-ban csak olvasni kell, egyszerűen nagyon megfog, és igazából tehát tényleg kevés a gameplay, de szinte fel se tűnik, mert úgy végig gondolkodsz rajta, és amikor rájössz valamire, az valami jó érzés. Egyébként fantasztikusabban a játék, hogy mennyire kombinálja az, hogy legyen komoly és nagyon vicces, szóval egyszerűen nagyon abszurd egy részről, és fantasztikus poénok vannak benne. Másrészt viszont kellően komoly és kellően hatásos tud lenni. Tehát, igen, én mondjuk az első két részen játszottam csak, de tényleg elég emlékezetes és kreatív játékok. Viszont a harmadik része az például miben annyi van jobb szerinted, hogy tehát a kedvenced a többihez képest? Hát leginkább annyiban, hogy kb. Ekkora érnek be a karakterfejlődések, leginkább az, hogy ugye öt ügy van benne, és mondjuk a tehát hosszabb is, mint az első két rész, vagy az elsőnél mondjuk nem, hogyha az extra ügyet hozzávesszük, viszont úgymond mindegyik úgy nagyon jó, szóval nem igazán van benne olyan, ami szint alatti lenne. Még a tutoriál ügy is egyébként fantasztikus. Az, hogy fel van építve a történet a flashbackekkel együtt, az nagyon sokat hozzáad, és úgymond az új karakterek, például Godot zseniális, Dália is, Iris is, úgyhogy hát igazából kb. Olyan szinten, mint mondjuk, és most hirtelen egy olyan trilógia sem jut eszembe, mindig a harmadik része lenne a legjobb, de úgyhogy próbáltam volna valami javaslatot azt mondani, csak éppen nem annyira sikerült. Na nem baj. De hogyha már valami hasonlót kéne mondom, mondjuk az Avatar az utolsó léghajlítónak is nekem a harmadik évad a kedvencem, tök hasonló indokok miatt. Igen, nekem is az a kedvenc játékom egyébként. Hogy mi? Hogy az Avatar nem egy játék gyakorlatilag. Jaj, játékok. És itt, ja nem, csak hogy itt konkrétan játékokról kéne beszélgetni, minden másról tilos. Ja, nem tudtad? Tényleg, meg van tiltva az egész. Igen. Úgyhogy szerintem így most ennyi. Jó. Hát az én kedvenc játékom a Paper Mario N64-re. És a második részt is nagyon imádom egyébként, de az első rész maradt így az örök kedvencem. Ugye egy RPG, egy borzalmasan kreatív RPG, tényleg ahogy Szabolcs is mondta a második résszel kapcsolatban. Attól függetlenül, hogy Mario világa egy ilyen nagyon egyszerű valami, borzalmasan tényleg kreatív dolgokat tudnak elsütni így ebben a játéksorozatban, meg konkrétan ebben a játékban, és nagyon jó nagyon jók a párbeszédek, nagyon emlékezetesek és jók a helyszínek, én a zenét is nagyon szeretem benne,
És tényleg egyszerűen nem tudom megmagyarázni, de ez egy olyan játék, hogy nem is tudom, így egy-két évente végig szoktam játszani, de egyszerűen sose unom egy percét sem. Tehát már nagyon sokszor végigjátszottam a játékot, de egyszerűen annyira, nem tudom, jó a világa, annyira jók a karakterek, annyira hangulatos az egész, annyira dinamikus a harcrendszer is, meg minden, hogy egyszerűen sosem unom ezt a játékot. Pedig, nem tudom, egy RPG-t szerintem, hogyha egy ember nagyon sokszor végigvisz egymás után, akkor egyre unalmasabb lehet, mert gyakorlatilag már tudja, hogy mi merre van, vagy... Ugye nyilván az RPG-kben ugye elsősorban nem mondjuk akció jellegű a kihívás, mint mondjuk egy platformerben, amit mondjuk többször végig lehet vinni, mert ugye mindig ugyanannyi kihívást jelent. Ugye leginkább az, hogy hosszabbak is. Igen, meg mondjuk ugye hosszabbak is, tehát ugye rá tud unni az ember, főleg sokadik végigjátszásra, de én egyszerűen nem tudom, ezt a játékot egyszerűen, tehát így mindennél magasabbra helyezném így ilyen szempontból, hogy egyszerűen nem tudom megunni soha, és annak ellenére se, hogy egy RPG. És tényleg... Tüszkén mondta Veres tetejére az zászlóra. Hogy micsoda? Hogy mindennél magasabbra helyeznéd. Igen, tényleg. Hát igen, gyakorlatilag a kedvenc Mario RPG-m és a kedvenc játékom is. Tényleg csak ajánlani tudom. Nem feltétlenül mondom azt, hogy mindenkinek a kedvence lesz a sorozatból, mert mondom, a második rész is egy abszolút fantasztikus játék, és megértem, hogyha valaki azt jobban szereti, de... Tehát most ez a játék elérhető például Wii U Virtual Konzolon is, Wii Virtual Konzolon is elérhető volt, tehát abszolút aki nem játszott még vele szerintem, és szereti az RPG-ket, szerintem mindenképp tegye meg, mert számomra és sok más ember számára is egy abszolút felejthetetlen élmény, és tehát tényleg az én szívemben örökre benne marad, mint az egyik kedvenc játékom. Ez gyönyörű volt. Köszönöm szépen. Na jó van, szerintem akkor igazából ennyit is életem, mert akkor nyugodtan a kommentbe, hogy... Persze. Kíváncsiak vagyunk, hogy mi a ti kedvenc játékotok, vagy hogy esetleg ezekről a játékokról ti mit gondoltak, amikről mi most beszéltünk. Na jó van, akkor tehát jó van. Szerintem is köszönöm, mert elég hosszúra sikerült ez a része az hát érzésem. Igen. Na jó van, köszönjük szépen, hogy itt voltatok, sziasztok! Sziasztok!